Sziasztok, szeretettel üdv ismét a csatornámon. Tulajdonképpen bejártam már a sajtót, a közösségi médiákat és kisebb felvételeket az én csatornámon is láthattatok belőle. Ilyen érdekes képződményekkel lett tele a Balaton a nagy szél, illetve komoly fagyok hatására. Természetesen én sem hagyhattam ki, hogy ne jöjjek le személyesen, és nem mutassam meg nektek ezt a csodát. Sziasztok! Ahogy bizonyára már ti is láttátok, hallottátok, akár nálam is, de hát természetesen a közösségi oldalakat is jól bejárta a téma. Nagyon érdekes felszíni képződmények keletkeztek a Balatonon, és most lejöttem én is, hogy ezt megmutogassam nektek. Jelen pillanatban, amikor ezt a videót készítem, már csak alig maradt belőle valamennyi, azért mutatom, itt mögöttem is látható, mindjárt egy picit közelebb megyek. Kákkal lett tele a talaj, nem is tudom, mi másnak nevezhetném. Ez elsősorban a nagy szél, illetve a kemény tartós, körülbelül egy hétig tartó fagyok hatására alakult ki. Mindenhol lefagyott padokat láthattatok, illetve fagyos bokrokat. Ezekből én is válogattam egy csokorral. Most jelenleg Balaton Szárszón vagyok, és innen próbálom megmutogatni egy kicsit a balatoni jeges arcát. Már ami még megmaradt belőle, de be fogok vágni pár nappal ezelőtti képkockákat is, tulajdonképpen tegnapiakat, előző napiak, ehhez a felvételhez képest, hát azóta is rengeteget olvadt, de a bozótok, bokrok között egyéb lelógó tereptárgyakon nagyon-nagyon érdekes jégcsapszerű képződmények alakultak ki. Ennek elsődleges oka, hogy írtó erős szél volt itt a parton, kicsapta a hullámokat, lényegében vízcseppek formájában, ahogy ezek visszacsapódtak, illetve a kemény fagyban rögtön oda is fagytak az egyes fűszálakhoz, ezek így fokozatosan növekedtek. Hasonlóan a jégcsapokhoz, de most inkább a cseppkövekre gondoltam, ami egy hosszabb folyamat, ugye? Hát úgy építkezik fel ez is. Halljátok ezt a sistergést? A Balaton vízén a jégtáblák, illetve a rárakódott havas jeges réteg hangja, ahogy kicsit beljebb mozog a víz, és összesúrlódnak ezek a jégrétegek. Ott a vadkacsák mögött látható ez a rész, ahol mozog a Balaton vize. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ezen a fagyos délutánon. Remélem tetszett így jegesen is a Balaton. Hát nem egy túl meleg képe ez, de szerintem nagyon látványos ilyenkor is. Még bevágok nektek néhány vágóképet, hogy gyönyörködhessetek a jeges rideg balatoni tájban. Szervusztok!